Petit a szülei éveken át a karjukban vitték, a kisfiú nem bírt lábra állni. Szívbetegsége miatt az agyában oxigénhiány keletkezett, és a mozgásközpontja súlyosan károsodott. Peti azonban arra vágyott, hogy ugyanúgy játszhasson, biciklizhessen, mint a többi gyerek. Összedugtuk a fejünket, és terveztünk egy 3 kerekű kerékpárt, amin megpróbáltunk úgy felszerelni, hogy a Peti is tudja használni. Na most valószínűleg ez túl jól sikerült, mert több szülő is jelentkezett, hogy csináljunk nekik is, próbáljuk meg, hát ha az ő gyermekük is elindul ezzel az eszközzel. Éppen ezért nem egyet, hanem rögtön 10-et csináltunk. Peti 11 éves. Most gyakorolja a járókerettel való járást, ezért még édesapja teszi fel a biciklire. Peti jól ismeri az előkészületeket. Édesapja a méretére igazítja a szíjakat, a kéz és a lábtartókat és a deréktámaszt, ami az egészséges hát- és deréktartást biztosítja. Peti édesapja szakácsként dolgozott. Szabadidejében kitanulta a biciklikészítés fortéjait. Nem mindig ment könnyen, hiszen a szerkezetet úgy kellett megépíteni, hogy a gyerekek ne essenek ki belőle, ne borulhassanak fel és baleset nélkül kerekezhessenek. Már az első villámban egy ilyen kis gyűrű, illetve a váza föl van hegesztve egy tartóvas, ami nem engedi a kormányt bebukni, tehát csak egy bizonyos fokban tud tekeredni a kormány, és onnantól kezdve nem megy beljebb. Ez talán az a szög, amikor még a kerékpár minden irányba el tud kanyarodni. Na most tulajdonképpen a lábuk teljesen rögzítve van a vádli, illetve a talp. Ez az úgynevezett egészséges 90 fokban tartja a lábát folyamatosan a meghajtás közben, és ezáltal tulajdonképpen a csípő, illetve a láb megkapja az egészséges helyes tartást. A gyerekek segítséggel és egyedül is használhatják a biciklit. A kerékpárra hátul tolórudat szereltek, hogy eleinte a szülők segíthessenek a hajtásában. Később már egyedül is meg lehet próbálni. Petinek például már jól megy. Na gyere, próbálj meg hátra. Nyomjad. De kormányon. Most mehetsz előre. Nyomjad. Kezeddel ne engedd el. Hoppá. Nem kell hozzá az, hogy a gyermekek rögtön önállóan meg tudják hajtani, mert a mozgás által, ezáltal, hogy a szülők segítenek és tolják, ezáltal a mozgás elméletileg beindul. Kinél előbb, kinél utóbb. Az én fiam például 1 hónap alatt tudott önállóan elindulni, és akkor sem előre, hanem hátra ment, de tulajdonképpen ez már részletkérdés volt, mert ha a mozgás beindul, ha megszokja ezt az újfajta környezetet, akkor biztonsággal és örömmel tudja használni. A bicikli ma már gyógyászati segédeszköz, 3 méretben gyártják. Gyerekek, sőt felnőttek is a méretükre igazíthatják. A szakemberek nem csak mozgáskorlátozottaknak, hanem értelmi fogyatékosoknak is ajánlják. Részben, mint terápiás eszköz, nagyon jó lehetőség, sok izomcsoportot megmozgat, tehát egy fejlesztési lehetőség. Azon kívül milyen jó például az értelmi akadályozott fiatalok életében, gyerekek életében, hisz az egy csoda, hogy egy gépet használhat, és ez viszonylag egyszerűen megtanulható. A kerékpárt a szakmai elismerések ellenére kevesen ismerik. A családtagok járják az országot, hogy civil szervezeteknél, iskolákban népszerűsítsék. Azért jó ez az önálló eszköz, mert ebbe biztonsággal úgy el lehet engedni, hogy csak kísérni kell, de nem okoz különösebb nehézséget. És hát tulajdonképpen ezáltal az egész család is tud sportolni, akár tud mozogni, ki tudnak menni a szabadba egy hosszabb távú sétára. A Peti még a mai napig nem jár úgy önállóan, segítséggel, járókerekkel mozog rövid távon, de például a Margit-szigetet körbe biciklizik. A mozgássérült gyermekek számára sokáig nem volt arra lehetőség, hogy ők is ugyanúgy biciklizhessenek, mint az egészséges társaik. A hazai fejlesztésű segédeszköz feltalálója ezt a hiányt akarta pótolni, annál is inkább, mert az ő családjában is van egy beteg gyermek. Az inspiráció a saját gyermekem volt, nekem is van egy mozgáskorlátozott gyermekem, aki szintén kerékpározni szeretett volna. Na most először volt a kerékpár, és utána alakult ez az egész cég formájában.
Édesanyám még sok ismerős segítségével próbáltuk kifejleszteni egy olyan 3 kerekű eszköz, amit a mozgáskorlátozott gyermekek, elsősorban ők is tudnak használni. Bár az eszköz kifejezetten gyerekek részére készült, mégis egészen 4 éves kortól a felnőtt korig mindenki használhatja. A deréktámasz, a lábak, illetve a kezek megfelelő rögzítésének lehetősége biztonságossá teszi a használatát. A bemutató szervezésében a Gyöngyös és Körzete Támogató Szolgálat nyújtott segítséget, aminek a vezetője szerint sokat kell még tenni azért, hogy elfogadják a beteg embereket. Többféle programot és többféle célt szeretnénk magunk elé tűzni. Többek között az integrációt hangsúlyozva szeretnénk az épp egészséges embereket a fogyatékossággal élők felé közelíteni és kicsit nyitottabbá tenni irányukban. A mozgásfejlesztő kerékpárt az idei évtől a társadalombiztosító támogatja, így ez sok sérült gyermek és családja számára válik elérhetővé. A gyógykerékpározás örömforrás és egyben kemény munka a mozgássérült gyerekek számára, lehetőséget ad azonban arra, hogy egy új területet vegyenek birtokba, amely eddig csak az egészségesek számára volt elérhető.